A szokásoknak megfelelően ebben az esztendőben is úgy készült az önkormányzat, hogy szervezi a jótékonysági adománygyűjtést a rászorulók számára. Ám ezúttal az élet úgy hozta, másként kellett gondolkodni, mint az elmúlt időkben. Ebben az esztendőben néhány vállalkozás megkereste az önkormányzatot is egy komolyabb összeggel, nevezetesen 2 millió forinttal kívánná támogatni ezt a kezdeményezést. Annak érdekében, hogy ezt az adományt a város el tudja fogadni és a rászorultak számára fel tudja használni, egy adománygyűjtő akciót szerveztünk, és ehhez kapcsolódóan egy elkülönített bankszámot nyitott az önkormányzat. Erre tudják befizetni egyrészt azok a vállalkozások, akik ezt előre jelezték, illetve bárki, aki segíteni kíván a rászorult családok számára az általuk erre a célra szándékozott összeget. És erről az összegről gyakorlatilag a képviselőtestület a Szociális Bizottságon keresztül biztosítja majd a rászoruló családok számára azt a támogatást, amivel könnyíteni tudjuk majd a karácsonyi ünnepek környékén az ő életüket. A befizetett adományokból, illetve abban az összegből, amit a város is biztosított, hiszen 200 000 forinttal indítottuk el ennek a számlának a megnyitását, természetbeni adományok kerülnek majd biztosításra, ami azt jelenti, hogy a korábbi évek hagyományainak megfelelően élelmiszercsomagokat fogunk a gondozási központ kollégáinak segítségével összeállítani, és az ünnepek előtt eljutatni a rászorult családok számára. A gondozási központban eközben már másfél hónapja elkezdődött a munka az adományok összegyűjtésére és a folyamat előkészítésére. Bevonva a településen lévő jelzőrendszeri tagokat, és az ő segítségükkel jelen pillanatban az élelmiszerosztásban 170 család van a mi látókörünkben, akiknél úgy gondoljuk, hogy rászorulnak erre a segítségre, illetve a gyermekjóléti szolgáltatásnál pedig 150 gyermek az, akinek karácsonykor ajándékot fogunk osztani. De azt el kell mondjam, hogy ha valakinek tudomása van arról, hogy a környezetében van olyan család, illetve gyermek, ahol azt gondolja, hogy nagy segítség lenne az adomány, amit intézményünktől, illetve azoktól a támogatóktól kaphat, akkor ezt jelezze intézményünk felé, hiszen ezt a létszámot még tudjuk bővíteni. Hiába a jelentős adomány, ezzel most gazdálkodni kell, mondta a gondozási központ vezetője. A gyűjtés a héten még zajlik, aztán a csomagok összeállítására kerül sor. A most kapott jelentős támogatás csak egy részéből fedezik a karácsonyi akciót. Most karácsony alkalmával úgy gondoljuk, hogy nem osztanánk fel, mert igazából nem lenne értelme annak, hogy olyan mértékű támogatással segítsük ezeket a családokat, ami már azt mondhatnám, hogy talán irreális lenne. Ezért abban gondolkodunk, hogy az elkövetkező évben akár szerveznénk még pluszban egy adománygyűjtési vagy egy adományosztási akciót, illetve húsvéthoz kapcsolódóan szeretnénk még akkor élelmiszert osztani a rászoruló családok számára, hiszen évek óta nem osztunk már, csak karácsonykor. Természetbeni felajánlásokat várnánk inkább. Amire szükségünk lenne még, az használható, jó állapotban lévő gyerekjátékok, illetve édességek, itt gondolok ilyen apró csokikra, szaloncukorra. Erre lenne valóban most szükségünk, mert úgy gondolom, hogy a tartós élelmiszer mennyiségünk, amit felajánlásként, adományként kaptunk, az elegendő. A további adományokat a 117-46-005 kötőjel 154-14-076 kötőjel 103-1-0-0-0-0-1-es számra várja a város vezetése és a gondozási központ.